Támadás a Borz-sziget ellen. Arról már sok gyerek hallott, hogy a víz felszínén valami érdekes jelenség figyelhető meg. Tudjuk azt is, hogy szappanbúrékkal is összefüggésbe hozható ez a rejtélyes dolog. Arról is beszélgettünk már, hogy csak az úszik a víz felszínén, ami könnyebb, mint a víz. Lebeghet-e valami, ami nehezebb, mint a víz? Szükséges eszközök. Őrölt borz, tálkavíz, mosogatószer. Kísérlet. Tegyünk egy tálkába vizet, szórjunk bele őrölt borsot. Ha szépen elcsendesedett a bors a víz felszínén, cseppentsünk bele 1-2 csepp mosogatószert. Figyeljük meg, mi történik. A bors szépen egyenletesen elterül a víz felszínén. Ha belecseppentjük a mosogatószert, mintha menekülne a bors, és nagy része leül a tálka aljára. Magyarázat. A folyadékok felszínén kialakul egy rétegnyi részecske, amely úgy viselkedik, mintha egy hártya lenne. Ennek az úgynevezett felületi feszültségnek következménye, hogy bizonyos tárgyak a vízben nem süllyednek el, a víz felületén maradnak, bár a sűrűségük nagyobb, mint a folyadéké. Így lebeghet a durvára őrölt bors, vagy akár egy varrótű is a víz tetején. Ha a mosogatószert belecsökkentjük, megváltoznak az erőviszonyok a felszínen, és már nem tudja megtartani az addig békésen lebegő bors szemeket, és azok a tálka aljára süllyednek. Lufis kísérlet. Mi kell hozzá? Egy palack, 1 deciliteres 20%-os ecet, egy csomag sütőpor, egy lufi és egy tölcsér. Hogyan végezzük el? Az ecetet öntsük a palackba, a sütőport pedig tölcsér segítségével szórjuk a lufiba. Ezután húzzuk a lufit a palack szájára és emeljük meg, hogy a sütőpor az ecetbe szóródjon. A lufi fel fog fújódni. Miért? Az ecet és a sütőpor reakcióba lép egymással, az elegy pezsegni kezd és szén-dioxid gáz keletkezik, az fújja fel a lufit. Hasonló okból emelkednek meg a sütőporral készülő sütemények, a bennük levő gázbuboréktól lesz a szerkezetük puha, levegős. Liftező borszem. Dobjunk borszemeket egy ásványvizes palackba. Mi történik? A borszemekre tapadó szén-dioxid buborékok a felszínre viszik a szemeket, ott a buborék elpattan, és a borszem ismét lesüllyed. Borsó vagy kukorica szemekkel is meg lehet próbálni.